Sokan tudhatjátok, hogy van egy olyan játék, aminek az a neve, hogy Lucy Speed Keyboard Escape. És ennek így ilyen rohadt jó a hangja, látjátok? Látjátok? Na de én már ugye a World 2-be át is lépünk, és ilyen nagyon satisfying, azt kell, hogy róla mondani. Ember. Clean your keychaps ez a játék. Ubdata, joinolj rá, Milka. Nem fogok rá joinolni, csak vicceltem, hogy én előbb fogok betölteni, mint te. Én már rég bent vagyok, Ja. És ezt mit kell csinálni? Jézusom, hogy néz már ki? Azt letakarítjuk. Olyan szutyokó néz ki, mint az egyik osztálytársam. Inkább nem is mondok semmit. Roll. Ja. Igen, ja. Bocsánat. Didó. Ja. De akkor letakarítjuk easybe. Van SpongeBob-om. Mi van? Rá. Most kollek már. Pörgessünk egyet. Miért csak kukatív van meg a... Nem tudom. SpongeBobot. A SpongeBobot megvásároljuk. SpongeBobot. Mi az upgrade? Mi az upgrade? Azért lehet upgrade-elni. Most is kb. Így mindent bemutat. Mindent bemutat a játék, hogy mit kell csinálni, azért az már jó. Be kellene gyűjteni a pénzt. Mi az a kalapács? Ezt eddig észre se vettem. Akkor jó a játék. Lehet venni valamit 400-ért? Nem, kösz ki nem. Mi? Srácok, kösz ki nem. Szerintem nem jó. Akkor update ne. The settings fine. Mi az a workers? Ez Robuxos. Nem tudom mi az a workers. Free gift. Jaj, joinolni a Grauba, meg minden fasságot nyilván. Remélem a join. De guys, akkor most már megvesszük itt. Ja, akkor takarítsuk még ezt le. Takarítsuk akkor még ezt le. Arra lakjuk a B-t. De ne! Neked mennyi a pénzed? Neked? Nekem 2020. Nekem 2940. Most eltöltöttem. Eddig mi a nevünk, hogy VVA Rap DBV. Csodálatos gyerekek. De most akkor itt kell, ja, letakarítani.
A workers. Mi az a worker? Ja. Jó, hogy ez nem csak Robuxos. Mi az a, amúgy mit tud ez a workers? Ja, beklémeli magát, de nincsen... Kopasz! Kopasz, bro! Kopasz, de miért kopasz? Ember. Miért kopasz? Amúgy vegyük már fel egy picit, Max. Nagyobb a hangod. Ez így jó. Nekem le van nézve. Nekem nem. Jön a pénz. Helye. Én is picit Mennyi lehalkítom. pénzed van? Nekem most 4000. Nekem 6000. Mi a fa? Hogy? Tőled van 8000 van. Hogy? Most már 10 Jó van. Laptopot kell fejleszteni. Laptopot jó fölfejlesztettem. És Basic School. Mindegyik robot. Nem tud jönni valami más? Mi? Hogy már? Hát így... Így izé. Nem tudom, így ezen a izén kívül így ilyen. Nem tudom. Csocsolat, let's go. Nagyon szar. Varda baby. És lerakok nagyon sok ilyen cuccot. Még lehet debitálni. Ja, örnek. 20k-nál? Az azért még messze van. Ja. Nekem még nagyon messze van. Nekem. Nekem is. Nekem 6000 van. Nekem most 7000-em. Nem, 4000-em. Nekem most 5000-em. Elköltöttem lakra. Én mindjárt tudok debitálni. Már csak a 2000 kell. Jól tudok debitálni. De hogy? Debitáltam. Unját mennyiket kapok itt? 100-at kapok. De nem lehet fölvenni még dolgot. Ez valami jó. Ez 62 ad másodperc.
Ezek már rosszak, ezek már... Oh! Ez rossz. De laggolok. Annyira nem laggolok most. Dobálják. És tisztítjuk. Let's go, gyerekek. Amúgy ezek nagyon jók. Nagyon jók már. Az Expanse-ot. Kell akkor. Amúgy ez a játék, ez szerintem egy szar. De nem gondolod? Szerintem egy kis rakom, le is állítom. Én azért kirakom, de... Srácok, ez egy szar játék szerintem. Ezért csomit ezt téztek. Ez egy fos. Na, hello, guys.